vállalkozói szemmel rovat, amit ígértem nektek, el is hoztam, tehát kommentekre fogok reagálni. Minden egyes kommentre, ami a Tipster Magic-en a szekcióban megtalálható, én válaszolok, tehát el is kezdeném, ez mind egy nap alatt, hozzáteszem, tehát a hirdetéseim alatt ezek gyűltek össze. Nándor, Gyöngyös, Debrecen, a feladás, ha jól látom, cirka 160 km, és ilyen jelet írt hozzá. Tehát ugye szkeptikus azzal kapcsolatosan, hogy én nekem máshol vannak feladva a szelók. Tehát aki látja, meg aki látni akarja, ő tudja azt, hogy én Debrecenben adom fel a szelvényeimnek a 95%-át. És mindössze annyi történt, hogy az Avar Hotelben voltam, Mátrafüreden barátnőmmel, és ott adtam fel mellette Gyöngyösön az egyik szelvény duplikációmat, ami ugyebár sikerként könyvelhető el. Lehoztam ott is ugye a telit, tehát nekem teljesen mindegy igazából, hogy hol vagyok, de ugye a szerző arra utalt, hogy én gyakorlatilag lopom valahonnan a szelvényeket, hát nincs rá szükségem, tehát a saját podcast stúdiómból válaszolok most is, és van nagy irodám is a Hal Közüzletházban, aki akarja, meg is nézheti, nagyon szívesen megmutatom neki, tehát nincs félelmem senkivel szemben. Úgyhogy ezt a részét szerintem már félre is lehet rakni, aki úgy gondolta, hogy ebben keresi majd a válaszokat. Másik, ez már lassan olyan, mint valami tévésop. Tehát nem tudom azt, hogyha valaki hirdet valamire, tehát leírja azt, hogy mennyiből hozott mennyi pénzt, és leírja konkrétan mellé, hogy ezt hogyan tudta elérni stratégiai szinten, vagy egyszerűen csak ugye az elemzéseknek a miértjeit, akkor az már ugye teleshop, horsefux, ezek szerint. Nem tudom, tehát én nem vagyok az a típus, aki házalgat ezekkel a dolgokkal, aki serpenyőket fog eladni, de azért köszönöm szépen. Miért kell ezt a szart nyomatni az embereknek? Büdös csicskaság az egész, húzzál el dolgozni. Oké. Tehát, hogy 4 millió forintos profitot hoztam az októberi hónapban, visszaigazolt, validált módon, amit én a szelvényeimmel validáltam, és matematikai repertoárommal, tehát ahol el van mondva konkrétan, hogy hány szelvényből csináltam meg, visszaellenőrizhető módon. Tehát akinek ez nem munka, csak az, hogy elmegy a gyártósorra elvégezni azt, amit mondanak a főnökeik, akkor nem munka. Én azt gondolom, hogy ez egy óriási erőkifejtés, amit csinálok. Tehát minden egyes nap beleállok az elemzésekbe, stratégiai szinten folyamatosan fejlesztem magamat. Igazából ez az igazi munka, amit én annak tekintek, és nem becsülendő le ez a része sem, ahogy én sem becsülöm le azokat az embereket, akik mondjuk a két kezükkel keresik meg a kenyeret, mindenkinek megvan a saját helye a világban, ezt kellene tiszteletben tartani. Úgyhogy most röviden válaszoltam nagyjából 5 perc alatt 3 darab bejövő kommentre. Gratulálok!